Na, merre mész most? I don't know. Yeah. No. Na, hova megyünk? Hova megyünk, Manóka? Te kis felfedező. Na, föl kéne, hogy vegyelek, mert a beton nagyon hideg, Boris. Mi legyen? Mi legyen? Hátizsákban nem mászol be, édes? Úgy, nagyon jó. Induljunk el a hátizsák felé akkor. Jó, de a füvön kéne. Édes, a füvön gyalogoljunk. Na, szerintem itt fölveszlek, jó?